Jöjjön egy új kaland és egy új utazás. Ezúttal Európa egy teljesen másik pontjába fogok elutazni, ahol, ha minden igaz, akkor vonatra szállok, és 2 hét alatt fogok eljutni egészen Dél-Európába. Az utam során mesélni fogok mindenféle érdekes dologról, amivel találkozom, illetve természetesen megmutatom, hogy hogyan jön létre egy ilyen utazás vonattal, és hogyan csinálom meg ezt az utazást teljesen egyedül. Úgyhogy most következzen egy térkép, ami nagyjából megmutatja, hogy merre fogok utazni. Hatalmas szeretettel köszöntök mindenkit! Ez az egész sorozat igazából az Interrailre, illetve a Discover EU-ra épül, erről fogok majd bővebben mesélni, így nem sokára mindjárt. És előjáróban csak annyit szeretnék elmondani, hogy a Discover EU-nak a keretében sikerült elutaznom, aminek a keretében nyertem egy Interrail jegyet, erről is fogok mesélni. Illetve meg fogom mutatni, hogy hogyan terveztem meg ezt az egész utazást, pontosan lépésről lépésre, hogy miket csináltam, és természetesen, hogyha minden igaz, akkor már ennek az epizódnak a vége felé el fogok indulni az első helyszínre, ahonnan majd kezdődik ez az egész utazás. Úgyhogy először kicsit mesélek arról, hogy mi ez az egész pontosan, és hogy hogyan jött létre ez az utazás. Dübörög a lábunktól a föld, dübörög a hangunktól a ház, agyadat ritmus rázza fel, szíveden úrrá lesz a láz. Először mesélek az Interrailről, mert gondolom, hogy sokkal többen ismerik, mint a Discover EU. Az Interrail egy szolgáltatás, igazából egy vonatjegyet lehet megvásárolni X összegért, és ezzel nagyjából korlátlanul lehet utazni Európa 33 országába. Nyilván vannak kivételek, meg vannak ilyen speciális dolgok, de erről szól ez az egész. Míg a Discover EU az egy Európai Uniós kezdeményezés, amelynek a keretében a pályázók azok nyerhetnek egy interrailes vonatjegyet, egy olyat, ami 7 utazási napot foglal magába, 1 hónapon keresztül vagy belül. Minden országnak van egy saját kvótája, Magyarországon nagyjából olyan 300 volt, amikor én pályáztam, tehát 318 éves magyar állampolgár nyerhetett el egy ilyen vonatjegyet. Mondanom se kell, hogy hatalmas a túljelentkezés, és egy olyan kérdést kell megválaszolni, amit nagyjából lehetetlen eltalálni pontosan, éppen ezért egyenlően indul mindenki ezen a versenyen. És hát azok szerencsések közé tartozok, aki pont véletlenül megnyert egyet, azt elmesélem majd, hogy hogyan. Úgyhogy ezzel a vonatjeggyel tudok majd ez alatt a 2 hét alatt ingyenesen utazni, 7 különböző napon. És hát meglátjuk, hogy a valóságban hogy is működik majd ez az egész. Tiéd az élet, tiéd a tánc, minden éjjel másra vágysz. Múlnak az évek, s marad egy tánc, örökké tartó vadrománc. Amikor jelentkeztem a téli fordulón, akkor már nem emlékszem, hogy milyen kérdést kellett megválaszolni, de az a lényeg, hogy én nem nyertem elsőre, és azt írták, hogy várólistára tesznek, és majd, hogyha beválogatnak, akkor fogok vonatjegyet kapni. Én nyilván itt elengedtem ezt az egész történetet, hiszen nem hiszem, hogy majd pont én fogok a várólistáról bekerülni, de 2 hónappal később jött az e-mail, hogy pont engem választottak ki, és pont én nyerek egy ilyen vonatjegyet, úgyhogy megkaptam ezt az e-mailt, és a benne található linkre kattintva el is indítottam az egész foglalási folyamatot, hogy készhez kapjak majd egy Interrail jegyet. A foglalás folyamán, illetve itt az adatok megadása során ki kellett választanom, hogy milyen utazást szeretnék végrehajtani,
kettő közül lehetett választani, volt a fix utazás, illetve a flexibilis utazás. A flexibilis utazás esetén lehet olyan jegyet kapni, amivel én utaztam, mert sokkal nagyobb szabadságot ad, ellenben, hogyha kell helyjegyet venni a vonatra, akkor sajnos azt engem terhel, míg hogyha fix utazást választok, akkor azt hiszem 2 országba lehet összesen elmenni, de akkor minden benne van, viszont akkor 260 eurónyi pénzt lehet elkölteni, úgyhogy ebben nem is nagyon mentem bele, úgyhogy én mindenféleképpen a flexibilis utazást javaslom, hiszen ez sokkal nagyobb szabadságot ad, és sokkal könnyebb ezzel tervezni. Az igénylés során meg kellett adni, hogy mikor legyen érvényes ez az Interrail jegy. Az én esetemben 7 napon utazhattam 1 hónapon keresztül, tehát én kiválasztottam azt az első napot, amikor vonatra szállok, hiszen korábban úgyse fogok, és számomra így logikus volt, hogy a legelső naptól legyen érvényes, amikor tervezettem vonatra szállok. Ezután pedig készhez kaptam ezt a vonatjegyet postai úton, és kezdődhetett igazából a tervezés. Ébredj fel, nem csak neked fáj, magad maradtál, hideg hajnalon, annyit mondhatnál, mit kezd magaddal, szíved értem fáj még. Hosszú idő volt megtervezni ezt az utazást, még a cseréjevem alatt vettem egy repülőjegyet nagyon-nagyon olcsón, nagyjából 4500 forintért Debrecenből Párizsba. Ezért nyilvánvaló volt, hogy valószínűleg Párizsban fogom elkezdeni majd az utazásomat, és onnan kell majd valamerre elindulnom. És így jött az ötlet, hogy mivel Görögországban nagyon-nagyon el szerettem volna menni, így Svájcon és Olaszországon keresztül eljussak valahogyan Görögországba. Nem volt meg konkrétan, hogy így nagyjából merre, de nagyon-nagyon-nagyon sok szervezés után sikerült kialakítanom azt az útvonalat, amit be fogok járni, és nyilván ez az út során még kicsit változik, de remélem nem nagyon kell eltérni majd ettől a úti tervtől. Akkor jöjjön is egy térkép, ami megmutatom pontosan, hogy merre fogok majd utazni. Szóval Párizsból fogok elindulni, ott szállok fel a vonatra, ami elvisz egészen Strasbourgig, ott fogok átszállni egy másik vonatra, amivel elmegyek Bázelig. Bázelből elmegyek Luzernbe, ahol a hegyekben kicsit kirándulok, meg utazgatok. Onnan elmegyek Zürichbe, ahol, ha minden igaz, akkor aludni fogok egy éjszakát. Onnan át fogok majd menni vonattal az Alpokon, és valahogy majd eljutok Milánóig. Milánóból Velencébe megyek majd gyors vonattal, Velencében is eltöltök néhány napot, és megnézek néhány szigetet. Innen vonatra szállok, Rómába megyek, illetve Nápolyba, ahol felmegyek a Vezúvra terveim szerint. Innen Báriba megyek, ahol hajóra szállok, elmegyek Görögországba, Patraszba fog megérkezni a hajó, ahonnan Athénba megyek, és Athénból fogok visszamenni Patrasz irányába fel a hegyekbe, és az majd csak később fog kiderülni, hogy hol fog konkrétan véget érni az utazásom. Még amit így nagyjából szemmel tartottam a tervezés során, az volt, hogy ha esetleg véletlenül valahol lekések egy vonatot, vagy lekések egy hajót, akkor legyen egy plusz utazási napom, amit fel tudok használni arra, hogy eljussak, de mivel úgy gondoltam, hogy most egyszer élek, ott vagyok egyedül, csak megoldom valahogy, ezért kiszámítottam, hogy pontosan mind a 7 napon kelljen utazni, és nagyon remélem, hogy ez nem fog megbukni, és el fogok érni mindent, és ott lesz minden pontosan, de én azt javaslom, hogyha valaki kevésbé bevállalós, akkor inkább hagyja magának egy utazási napot. Az utam során természetesen kell majd aludnom szállodában, viszont 2-szer elméletileg vonaton, illetve egyszer hajón fogok utazni, tehát egyszer vonaton és egyszer hajón. Nem tudom milyenek a szállások, nyilván olvasgattam valamit, de megpróbáltam a legolcsóbbakat kiválogatni, úgyhogy én nagyon-nagyon bízom benne, hogy nem lesz semmilyen rossz élményem, és minden rendben fog menni. És nyilván fontos része az egész utazásnak a pakolás, hogy pontosan mit vigyek magammal, hogy ne hagyjak otthon semmit, és úgy voltam vele, hogy ameddig nálam van a személyigazolványom, nálam van a vonatjegyem, illetve nálam van egy telefon, illetve egy bankkártya, amin van pénz, addig igazából nagy baj nem érhet, habár nyilván összepakoltam rendesen az összes cuccomat,
és írtam is róla egy listát, illetve erről az egész tervezési, meg igényléses dologról, meg mindenről, ami a videó alatt megtalálható. Úgyhogy ha valaki ezt el is szeretné olvasni, nem csak az én össze-vissza most kitalált beszédemből szeretné megérteni, hogy hogyan működik ez a rendszer, akkor a PDF fájlban el lehet olvasni, hogy mi ennek a pontos menete. Természetesen előre megvettem belépőjegyeket, a helyjegyeket is, amiket tudtam, úgyhogy igazából nagyjából minden megvan ahhoz, hogy elutazzak, és nagyon remélem, hogy nem marad itthon semmi, úgyhogy remélem, hogy egy nagyon-nagyon jó utazás vár rám, úgyhogy most azt hiszem nincs más hátra, mint hogy vonatra szálljak, elmenjek a pályaudvarra, vonatra szálljak, és hogy kezdődjön az utazás. Álmodozom, mert éljen át, gondolatom csak téged lát, fiatal szerelem és éretlen, remélem összehoz minket a véletlen. Meg is érkeztem a nyugati pályaudvarra, innen fog indulni a vonat nem sokára. Ehhez még az Interrail jegyet nem fogom használni, hanem ezt saját költségből állom. Az Interrail jegyet majd a külföldi utazásokhoz fogom használni, úgyhogy most nagyon remélem, hogy ez a vonat nem fog késni, és időben odaér Debrecenbe, hogy elérhessem majd onnan a repülőt, és nagyon remélem, hogy már nem a legelején fog kudarcba fulladni ez az utazás. Úgyhogy most irány Debrecenbe. Az életben nincs már több munka, meghalunk, mintha nem volna több dolgunk, a világos édes lenne a halál, hát ilyen értelemben énekeljük el azt, hogy vége, nem járunk ki többet védre, nem úszunk többet. Én most nagyon szerencsés voltam, mert nem késett egy másodpercet sem a vonat, úgyhogy most egy órával előtte feleslegesen idejöttem, úgyhogy busz sincsen, úgyhogy meg kell keresnem, hogy hol van a reptér, és hát aztán remélem addig hűl a levegő, vagy elmegy a nap, mert nagyon tűz, és hát akkor már nem marad más hátra, mint hogy elutazzak Párizsba. 100%-ban nem merném kijelenteni, hogy megérkeztem a repülőtérre, de ezek a kerítések itt mellettem úgy tűnik, mintha az lenne. Végre sikerült megérkezni Párizsba, el se hiszem, jaj, nem látszódom. Szóval megérkeztem a reptérre, és hát szakadt az eső rendesen. Igazából kellett, a reptér nagyon messze volt a belvárostól, ezért másfél órát kellett buszoznom. A buszra a jegy 17 euró volt egy irányba, és nem tudom mennyi volt oda-vissza, de kevesebb, mint hogyha 17-et megszorozzuk 2-vel. És másfél óra alatt behozott a városba az autóbusz, úgyhogy igazából most már nincs más hátra, mint előre, és meg kell keresni a szállást, ami hát egyébként nagyon nagynak tűnik ez a város, szóval, hogy kicsit elvesztem benne, az a helyzet. On m'a si souvent dit, t'aimer serait folie, je n'en ai pas le droit.
néz ki, hogy ez lesz itt a szállás, úgyhogy hát kicsivel más milyenre számítottam. Mindjárt megmondom, hogy hát mi van itt. Igazából 2 lépés, és át tudom lépni a szobámat. Úgyhogy igazából ez itt a bejárati ajtó mögöttem. Itt van az ágyam. Itt van egy picike éjjeli szekrény, meg ilyesmi. Itt van egy tévé, illetve egy gardrób, vagy valami olyasmi. Itt van egy függöny, ami mögött egy ablak van, és van lent egy ilyen kis tér, kis akármicsoda. Itt lehet, itt lehet kezet mosni, és itt van a fürdő. Szóval, és itt még már újra a bejárati ajtó. Ezzel a kártyával igazából bármikor kimehetek, meg bejöhetek, és nem tudom. Majd holnap meglátjuk, hogy aludtam, addig pedig hát nem tudom. Tényleg. Szóval se jutok. Na mindegy. A következő részben körbeutazom Párizst, ellátogatok a Francia Intézethez, a Botanikus Kerthez, a Notre Damehoz, a Piramis Múzeumhoz, a Szent Szív Bazilikához, valamint a Diadalívhez is. Persze a város főnevezetességét, az Elfej-tornyot sem fogom kihagyni. Mesélek majd az Interrail vonatjegy használatáról és arról, hogy hogyan is működik ez a valóságban.